Sziasztok! Ebben a részben Egerbe látogatunk, hogy megismerkedjünk a város és persze a szőlőtermesztés hagyományaival és történetével, beszélünk a bikavérről és más emblematikus borokról is. Tartsatok velem! Elsőként ifjabb Lőrinc Gyurit kérdezem arról, hogy ez egy valóban emblematikus termőtája a hazai borkészítésnek, és tényleg nagyon különleges is, de miért ennyire különleges az egri borvidék maga? Hát talán itt egy idézettel lenne a legjobb kezdeni. Márai Sándor írta az egri borvidékről, hogy a nagy borvidék olyan, mintha áldás lenne rajta. És mi ezt minden egyes szegletében érezzük a borvidéknek, hogy mennyi kegyelemmel el vagyunk halmozva, és valahol azt érezzük, hogy hihetetlen dolgok előtt kell, hogy álljunk, mert valahogy minden, ami most szerintem a borkedvelőknek a kóstolását és érdeklődését felkelti, az itt van Egerben. Tehát az, hogy hűvös klimatikus borokat szeretnek most már az emberek kóstolni, a mediterrántól egy kicsit elszakadva, az, hogy a fajta borokat már nagyon ismerik, és azért a házasítások felé nagyon nyitnak az emberek, ez is ugye itt hagyományokból kiindulva itt adva van, és hát más pedig az, hogy a vulkanikus borvidék vagyunk, és hát az a sok vulkanikus borkóstoló és esemény, amiket szerveztek, ezek is mind-mind szerintem olyan izgalmas pontok, amik Egert elképesztő különlegessé teszik. Lényegében fehérben is és vörösben is fantasztikusan nagyot tud alkotni a borvidék. Ez nagyjából elmondható a magyarországi szőlőtermőterületek zömére, hogy adott az a lehetőség, hogy fehérben is és vörösben is kimagasló minőséget töltsetek palackba, de valahogy itt különösen együtt állnak a dolgok, nem? Igen, ezt ebben is lehet érezni, hogy tényleg mennyire el vagyunk halmozva kegyelemmel, hogy nem csak egy-egy bortípusban lehet jó az egri termőtáj és a dűlők, hanem tényleg szinte minden egyes borkategóriában lehetőség van arra, hogy valami különleges dolog szülessen. Ami most a poharunkban van, ez kapásból a fehér házasítás kategóriába tartozik, de egyben egy dűlőválogatás is. Mi is ez pontosan? Igen, ez a boldogságos dűlőből származó Egri Csillag Grand Superior borunk. Ugye Egerben 3 minőségi kategória található, mind az Egri Csillag, mind az Egri Bikavér vonatkozásában, klasszikus, superior és Grand Superior. Ezek között talán a legnagyobb különbség a terméshozamban van. Tehát amíg a klasszikus bornál 100 hektoliter bor termelhető 1 hektárról, addig a superior minőségben már csak 60 hektoliter bor, és a Grand Superior minőségi szinten már csak 35 hektoliter bor 1 hektáron. Tehát ahogy így lépkedünk fölfelé a minőségi ranglétrán, egyre kevesebbet termelnek a termelők egy tőkén, egyre koncentrálódnak az íz és aromanyagok, egyre mélyebb struktúrákat tudunk elérni, és ami a legfontosabb az, hogy egyre termőhelyet kifejező borokat tudunk megalkotni. Az illat az egy ilyen nagyon kedves, melegfűszeres karakter, érett csonthéjasokkal és olyan gyümölcsökkel, amik nekem elsősorban a barackot juttatják eszembe. Nagyon egyensúlyos, nagyon elegáns karakterű bor, végtelen hosszú lecsengéssel, ugyanazokkal az ízjegyekkel, mint amit illatban ígér, tehát egy nagyon önazonos borról van szó. Nyilván ez azért a termékpiramis csúcsa, de az én tapasztalatom az, hogy a mindennapok ivóbora kategóriában is kiváló tud alkotni Eger. Igazából egy fontos kérdés számomra, hogy te hogyan látod? Inkább autokton, őshonos fajták, vagy pedig világfajták jelentik Eger jövőjét? Én úgy gondolom, hogy mindkettő. Természetesen a hangsúly az mindig is a helyi szőlőfajtákon, tehát az autokton kárpát-medencei szőlőfajtákon kell, hogy legyen, hiszen ezek adják meg leginkább az egriességet és az egyediséget. Hát ez erre a borra egyértelműen igaz, de akkor kóstoljunk meg egy bikavért, mert hát itt vagyunk a bikavér egyik szülőhazájában, igaz? Igen. Úgyhogy megkóstolunk akkor egy hordóválogatás bikavért. Ami a pohárban van, tehát egy nagyon meghatározó házasítás. Milyen szőlőfajták alkotják? Természetesen kékfrankos az alapja ennek az egri bikavérnek. Mellette nagyon szeretjük használni a merlót és a pinot noirt, így ebben a borban is szerepet kapott, és egy kis cabernet franc és syrah.
és egy leheletnyi kadarka a végén. Úgyhogy lényegében az a 6 szőlőfajta benne van ebben a borban, ami szerintem tökéletesen elég az egri bikavér megalkotásához. Nagyon koncentrált fűszeres illattal nyit, amit megy cseresznye egészít ki, és egy visszafogott és finom, elegáns hordó használat. Mennyit van hordóban, és milyen hordóban volt? Általában 16-18 hónapot töltenek el az alapanyagok külön-külön 500 literes hordókban. Ezek magyar tölgyfából készült magyar kádárok hordói. Miközben egy besimult lágy tannin szerkezet van, mégis egy gyümölcsös frissesség jellemzi, és egy nagyon hosszú érlelési potenciál. Szerintem, hogyha valaki valójában a magyar minőségi bortermelés javulását szeretné lemérni, akkor meg kell kóstolni egy bikavért a mennyiségi bortermelés időszakából, és meg kell kóstolni egyet ma a minőségi borkészítés időszakából, ugyanis ez a bor, ez tényleg szárnyal, fantasztikusan elegáns. Köszönöm szépen. Lassan, de eljön az az idő, amikor igazából komoly figyelmet kell fordítani a magára valamit is adó borászatoknak a generációváltásra. Ez nálatok hogyan zajlik? Hát ez nálunk egy hosszú távú folyamat, amiben én is Isten kegyelméből belecsöppentem, mert soha nem gondoltam volna, hogy én szőlőborral fogok foglalkozni, hiszen voltam olyan betyár, hogy profi labdarúgónak készültem. Aztán valahogy mindig úgy terelgetett a Jóisten, hogy édesapukám mellett kötöttem ki, mert én maximálisan magamévá tudom tenni azokat az értékeket és azokat a gondolatokat, ahogyan ő az egri borvidékhez hozzááll, és ahogyan látja Egernek a jelenét és a jövőjét. Úgyhogy én szerintem egy nagyon áldott helyzetben vagyok, hogy tényleg Magyarország egyik legjobb bortermelője mellett dolgozhatok nap, mint nap. Ha fele annyira leszek jó borász, mint ő, akkor már nem fogok csalódást okozni. Hát fel van adva a lecke, de azt hiszem, hogy méltó utódja leszel. Nagyon szépen köszönjük a vendéglátást. Most tovább állunk, de további sok sikert kívánunk. Nagyon köszönöm. Egy egri csillag van a poharamban, és óhatatlanul eszembe jut egy csomó emlék a város kapcsán, amiket én itt átéltem. Mondasz nekünk egy pár szót a pincék és a város kapcsolatáról? Eger az több mint 1000 éves borászati múlttal rendelkezik. Az első királyunk, Szent István 10 püspökséget alapított az országszerte, és ezek közül Eger volt az egyik ilyen püspöki központ, és hát a püspökökről köztudott volt, és a püspökségekről, hogy foglalkoztak borral, és így az első szőlőültetvényeket az akkori egyháznak a tagjai telepítették a borvidéken, ugye több mint 1000 éve létezik itt a borvidéken szőlő- és borkultúra. A törökök igyekeztek megtámadni Európát, és hát megállókat kellett tartaniuk, mert voltak azért itt seregek, akik megpróbálták ezt megakadályozni, hogy ők terjeszkedjenek, és ilyen volt az egri vár is. És Dobó Istvánról, az akkori egri várvédőről, várkapitányról is köztudott volt, hogy bortermelő volt, és ő szerette volna megvédeni nem csak a várat, hanem azt a birodalmat, azt a kis szőlészeti birodalmat, amit létrehozott itt a vár körül, Eger körül, és egy nagyon sikeres csata során megvédte az egri nép és a magyarok becsületét, és ez az 1552-es dátum azóta is Eger legszimbolikusabb dátuma. A legenda szerint az egriek a bikának a vérét itták, és a Eger leghíresebb vörösbora, az egri bikavér is ehhez a dátumhoz és ehhez a legendához kapcsolható. Nekem nagyon tetszik az egri csillag koncepció, úgy marketing, mint bor szempontjából, mint szakmai szempontból. Mert jó is. Miből áll a házasítás? Az egri csillag egy házasított fehérbor. Ez a világban nem annyira jellemző, hogy fehérborokat házasítanak, inkább vörösborokat szoktak a különböző borvidékek házasítani, de egy 10 éve jött az ötlet itt az egri borászoknak a fejébe, hogy mi lenne, hogyha elkezdenénk fehér szőlőfajtákat is valamilyen logika szerint házasítani, és ekkor született meg az egri csillagnak a gondolata, ami mostantól vagy innentől kezdve, ettől a évtizedtől kezdve a Eger szimbolikus fehérbora, vagy az egri borvidék fehérbora. És ugye nem titkolt dolog, hogy itt nem a fajták játsszák a szerepet, hanem pont a házasítás, tehát 1+1 az 3 alapvetően, vagy ezen az alapon tulajdonképpen készül egy házasítás, de a lényeg, hogy önmagában értékeljük a bort.
Így van. Alapvető szándékunk is, hogy olyan házasítást készítsünk, amiben elveszítjük a fajtáknak az önálló identitását, az önálló karakterét, és egy olyan házasítást hozzunk létre, egy olyan önálló bort hozzunk létre, amiben nem felfedezhetőek az alapvető alkotóelemek, hanem létrehoznak egy új egységet, és ez a mondat, az 1/1=3, ez az egri csillagra abszolút leírható algebrai művelet. Tehát ez egy egerfehérbor az egri csillag. Egy ilyen friss citrusos karakter, ami illatban jön, és aztán a korty, egy száraz korty ugyanezt adja vissza, tehát ugyanazok a finom, lájmos, kicsit citrusos, citrushéjas karakter, amit kapunk, egy komplex, elegáns ízzel párosulva. Nekem nagyon tetszik egyébként a bor. De beszéljünk egy kicsit a bikavérről is, ugye egy rendkívül fontos fajta, mármint borfajta. Így van. És szerintem nagyon nagy múltra tekint vissza. Hogy látod a jövőjét? Igen. Eleinte nem láttam a jövőjét, eleinte csak múltját láttam az egri bikavérnek. Nagyon hosszú ideig vegyes ültetvények voltak, ami azt jelenti, hogy nem fajta ültetvények voltak, hanem alapjában véve egy ültetvényen belül volt 8-10 fajta. Ezeket összeszüretelték, és ebből lett azok a borok, amik sötétebb színűek voltak, azokat nevezték bikavérnek. Azért hogy az idő telt, körülbelül egy 100 évvel ezelőttől kezdtek el tudatosan foglalkozni házasítással. Eleinte nagyon sokáig jellemző volt, hogy a termelők inkább hosszan érlelték ezeket a vörösborokat, de a mai modern borkészítési eljárásokkal, egy rövidebb érleléssel sokkal vibrálóbb, sokkal kifejezőbb, kortárs hangulatú borokat tudunk készíteni, és zseniálisak lettek az új egri bikavérek. Nem tudom kihagyni az ittszert. Szexárd vagy Eger? Melyik volt előbb? Erre inkább azt az anekdótát mesélném el, amikor is egy orvos házaspár Szexárdon vásárolt az egyik pincészetbe, és azt mondták, hogy ők vásárolnak egy pár palack kadarkát, viszont sietnek vissza Pestre, azért csak dobjanak már be még a csomagtartóba 2 karton szexárdi egri bikavért. A híres márka az egri, nem akarom elvitatni, hogy a szexárdiak is készítenek egyébként zseniális bikavéreket, de a bikavér szó az egerrel fort össze, és ez a jövőben ez még erősebb összeforrást fog jelenteni. Én nagyon hiszek a kékfrankosban, nem titkoltan a kedvenc magyar kékszülőfajtám. Ez is kékfrankos alapon készül el, hiszen bikavér. És mi alkotja még a házasítást? Nagyon sokáig én személy szerint nem hittem a kékfrankosban, emiatt a bikavérben sem, de nagyjából egy 10 éve vezetem a saját borászatunkat, és arra kellett rájönnöm, hogy mi akkor tudjuk a legjobb bort elkészíteni évről évre, hogyha ez házasítás. Legalább 40%-át kékfrankosra építjük. Ezen kívül kadarka szőlőfajtával foglalkozunk, még, ami még egyedibbé, még különlegesebbé teszi. Szirá kerül a házasításba, 2 másik világfajta, Fran és Sauvignon, és bizonyos évjáratokban, hogy egy picit elegánsabbá varázsoljuk, Pinot Noirt házasítunk még a bikavérbe, és egy igazi modern külsejű, modern hangvételű egri bikavért készítünk ezáltal minden évben. Köszönöm szépen, egészségünkre! Köszönöm. Itt vagyunk Noszfajon, a Nyilasmár és a Nagyfai dűlő között, és Polyák Istvánt kérdezem arról, hogy miért szeretsz itt borászkodni, bort készíteni? Ez egri borvidéken. Az egri borvidéken csodálatos lehetőségek adottak arra, hogy az ember nagyszerű fehér és vörös borokat is készítsen. A tufatalaj, illetve a mészköves talajok nagyon szép alapot és gerincet adnak a boroknak. A magyarországihoz képest hűvösebb éghajlat is nagyon jót tesz a boroknak, és fantasztikus ízprofilú, aromájú borokat lehet itt készíteni. Minden évjárat egy külön-külön kis ajándék. Ez abszolút átjön ezen a Chardonnay is, ami a poharamban van. A Chardonnay nagyon, én azt szoktam mondani, hogy kaméleon szőlőfajta, mindig alkalmazkodik a területhez, és nagyon jól mutatja meg azt, hogy milyen területről származik. Mégis magán viseli a borász kézjegyét, vagyis hogy te mit gondoltál arról, hogy ezt a bort hogyan szeretnéd elkészíteni. Ugye a batonázs egy emblematikus bor, nem véletlenül, hiszen ez az egyik
legismertebb tétel. Innen is nagyon jól érzi magát Egerben a fajta, igaz? A Chardonnay szereti ezt a hűvösebb, kiegyensúlyozott klímát. Egy nagyon intenzív, meleg fűszeres illattal, és egy ezt kísérő, kicsit talán körtés, barackos, almás karakter ízben, ami visszaköszön, nagyon egyensúlyos a bor, és egy kiváló gasztróbor egyébként, tehát abszolút el tudom képzelni olyan fogások mellé, amik valamilyen testesebb, markánsabb karakterű bort kívánnak, de fehéret. Az egri borvidék egyébként földrajzilag nagyon hasonló Burgundiához, ezért itt erős a Chardonnay és a Pinot Noir. És hogy hogyan találkozik egy világfajta és egy helyi fajta, egy magyar fajta, erre kóstoljunk most meg egy vörösbort. Egy kékfrankos szirá házasításon a poharunkban, igaz? Így van. Fele-fele arányban készült a magyar kékfrankosból és a franciaországi szirából. A két világ találkozása nagyon szépen tetten érhető ebben a borban. A magyar kékfrankos robosztussága és savassága nagyon szépen egyensúlyozódik a szirának a fűszerességével, bársonyosságával. Abszolút ez jellemzi, tehát egy fűszeres illatkarakter, nyilván a szirából, miközben azok a bogyós, gyümölcsös jellegű illatok abszolút megtalálhatóak benne, ami a kékfrankost jellemzi leginkább. Intenzív hordó fűszer van itt azért, tehát ez egy masszív, vaníliás, fekete borsos karakter. Ez szándékos? Ennél a bornál viszonylag magas arányban használunk újfahordót, és ilyen koncentrált, nagytestű bor nagyon jól ellensúlyozza ezt a hordóságot, sőt igazán így adja ki a szép formáját. Ez a bor azonban nem innen származik, hanem Magyarország legmagasabb szőlőtermőterületéről, a Nagyeget-hegyről. Mondasz erről nekünk pár szót? Így van. Az egri borvidéken is, és Magyarországon is ez a legmagasabb terület, ahol szőlőt telepítettek, ha jól tudom, valaha is. Kékfrankos, szirá és fúrmint fajtáink vannak ezen a területen. Tengerszint felett 400-500 méteres magasságban találhatóak az ültetvények, és ennek köszönhetően egészen más mikroklíma alakult ki ezen a területen, valamint mészkő talajjal rendelkezik, ugyanis a Nagyeget-hegy egy mészkőhegy, ezzel markánsan elkülönül a többi egri tufán települt szőlőnek a borától. Sokkal feszesebb struktúrájú borok születnek itt, igaz? Így van, így van. Sokkal feszesebbek a savak benne, a tanninok is, sokkal komplexebb borokat tud így adni a szőlő. Nagyon szép, nagyon elegáns bor. Köszönjük szépen! Én is köszönöm, egészségre! Egészségünkre! Ennyi fért az egri borvidéket bemutató részünkbe. Szerintem nagyon sokat tanultunk, fehér és vörös borokról egyaránt, hagyományokról, megújulásról és generációváltásról. Tartsatok velem a következő borvidékre is!